Sziasztok gyerekek! Bemutatom nektek az Zalaegerszegi Logisztikai Központot és terminált fél milliárd forintból az Európai Unióból. Ott megy az út, ott megy a semmibe, és ott vége van. Tehát, hogy eddig eljön az út, és itt nincsen semmi. És ez fél milliárd forint volt, egy út a semmibe. És nem épült semmi. Ez mennyire gomoly. Itt az út vége. Idáig jön egy út, és nincs itt semmi, és ez a semmi volt fél milliárd forint. Hát, nagyon szépen köszönjük a nagy semmit fél milliárd forintért. Gyerekek, akkor bemutatom még a nagy semminek a másik felét, hogy el lehet menni jobbra, ott sincs semmi, meg balra, és ott sincs semmi. És ez volt fél milliárd forint. De nem csak egy simán egy nagy semmi, mert itt jobbra is van egy nagy semmi, meg balra is van egy nagy semmi. Úgyhogy jobbra-balra semmi. Fél milliárd forintért. Ez kiváló gazdálkodás, köszönjük szépen a nagy semmit. Na de gyerekek, nem csupán háromfele megy a semmi, hanem 4, 5, 6. Mindenhova megy a semmi. Viszont a rossz a jóban, hogy egy kedves zenekar itt tud forgatni egy videóklipet, aminek nagyon örülök egyébként. Hajrá, hajrá srácok! Ez az Agave zenekar, ajánlom mindenkinek, majd beteggelem. De azért fél milliárd forintért a nagy semmi egy kicsit durva, de legalább a zenekar remélem egy jó videóklipet tud majd forgatni. Sok sikert srácok!